Aradi Gábor, erőszak. Ülök a csendes hajnali szobán, hol erőszakot tesznek bennem gondolt szavak. Letépném betűit és hasítanám széjjel, mint akarat, vérmocskos hazugságok nyomán. Mert nézned sem kell, és körülölel, ahogy büszke civilizáltságunk rohad. Cinikus vigyorunk az áldozatok véréhez tapad. Ez vagyunk mi, cél, eszközzel. Arcátlanul jogot fantáziálnunk nem elég, miközben mindenkinek természetes a fenyegetés, a háborús veszély, mint kényelmes emlegetés, az agyatlan húsdaráló ellen nincs menedék. Ahogy kikapott a generáció, ki látta még a háborús szörnyeteget az ő pusztító táncában, béke elfecsérelt szó, a pelenkások át akarják élni valójában, ahogy a világ körülöttünk semmivé válva elég. Ülök a fényes hajnali szobán, odakint csend van, még túl nagy csend talál, egy édes madár éneket, megvetve téged halál. A remény próbál így erőszakot venni magán.